Kiberbiztonsági hírek 2024. január 31-én, és majd kicsit a kiberdiplomáciáról fogunk beszélni. A tegnapi nap folyamán ugyanis megköttetett az Európai Unió és az Amerikai Egyesült Államok között a Joint Cyber Safe Products Action Plan nevű megállapodás. Ennek a megállapodásnak a célja az, hogy mind a két területen garantálják azt, hogy az IoT termékek, azaz gyakorlatilag ugye az okos eszközök kiberbiztonságos módon kerülnek kifejlesztésre, illetve kereskedésre, és ezt a két ország, illetve ugye a két közösség megfelelő kiberbiztonsági tanúsításokkal fogja majd alátámasztani. Eznek a kiberbiztonsági tanúsításnak Európában ugye van egy alapja, ez a European Cyber Security Certification Framework, ami 2019 óta létezik. Az Egyesült Államokban pedig éppen egy kialakítás alatt van egy ilyen rendszer. Miért érdekes ez? Nyilvánvalóan azért, mert ezeknek a ki nem mondott, de valós célja a kínai termékek kitolása a két piacról. Nagyon érdekes, ahogy a két terület elkezdett szövetkezni, részletek a linkekben.